Hétfőn egészen elképesztő teljesítménnyel gólt sem kapva győzött a Hydro Fehérvár AV19 a Filak vendégeként. A 4-0-ás sikerrel a Volán az osztrák jégkorong bajnokság elődöntőjében elvette a Filak pályaelőnyét, és összesítésben 2-1-re vezet. Úgy gondolom, egy nagyon kemény, nagyon fizikális mérkőzés volt. Próbáltuk az érzelmeinket kordában tartani. Örülök, hogy ilyen jól sikerült. Szerdán immár az ifja Bocskai Gábor jégcsarnokban jön a párharc negyedik összecsapása. A Volán számára komoly előny a hazai pálya, hiszen a fehérvári szurkolók igazi ördögkatlan hangulatot teremtenek rendre, hát még a playoffban. Hasonló kaliberű mérkőzést várok, valószínűleg még keményebben és még fizikálisabban fognak kijönni. Nekünk tényleg csak annyi a dolgunk, hogy kontrolláljuk az érzelmeinket, nem szabad semmit visszaadni, muszáj szabályosan játszanunk, kimaradunk a büntetőpadról, és ugyanilyen határozottan elől, illetve hátul, illetve a mai meccsen is, illetve az elkövetkezendőkben is nagyon fontos ez a kapus teljesítmény, ki kell emelni, nagyon jó védett Marászmus. Parádi. Nagyon jó volt a hangulat tényleg, főleg nekem, ugye én most vagyok itt innen először, tudtam, hogy itt nagyon jó a szurkolás, mert azért voltam itt ellenfélként, de azért mégis más megélni úgy, hogy a hazai színekben játszik az ember. Nagyon jó volt. A legutóbbi hazai mérkőzésen a meccs embere cím a szurkolókat illette volna, hiszen már a bemelegítés alatt nagyon hangosak voltak. Ahogy korábban is mondtam, edzőként nagyon elfoglalt az ember, hiszen két naponta meccs van, sokat videózunk, hogy ki tudjuk elemezni azokat a dolgokat, amelyeken a csapattal dolgozni kell. Szóval szinte ki sem látszunk a munkából, de nagyon örülök, hogy a játékosok, a szurkolók és a város élvezheti a playoff hokit. Ez a szezon legizgalmasabb része. Ilyenkor vannak a legjobb meccsek. Nagyon boldog vagyok tehát, hogy az emberek élvezhetik ezt. És az egész csapat nagyon hálás a szurkolóknak azért a hatalmas támogatásért, amit nyújtanak. Jobb csapattá tesz ez minket, és sok energiát is ad nekünk, a hoki pedig az energiáról szól. Egy hazai győzelem azt jelenteni, hogy pénteken már csak egy lépés választaná el a Hydro Fehérvár AV19-et attól, hogy döntőbe jusson Filakban.